Hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit! Gábor vagyok az Autós Navitól, és a mai alkalommal nem másról lesz szó, mint egy március óta nagyon várt multimédiás készülékről, amiért gyakorlatilag be kellett jönnünk most a Pioneer magyarországi importőréhez, hiszen annyira friss a termék, hogy kénytelenek vagyunk itt kipróbálni, illetve megpróbálom nektek itt bemutatni a terméket, úgyhogy tartsatok velem ma is, iratkozzatok fel már most a YouTube csatornánkra, és vágjunk bele! Most tehát, mint említettem, itt vagyunk a Pioneer Magyarország importőrénél, itt is a bemutató teremben. Itt azért, hogy bemutassam nektek, illetve megmutassam azt az új multimédiás készüléket, amire már március óta én legalábbis nagyon vártam. Ez pedig nem más, mint a SPH Tab 8 nevezetű, 2D méretű multimédiás készülék, amire a Pioneer nagyon jópofán ráintegrált egy 8-szolos androidos tabletet. Úgyhogy ezt fogom a mai nap megmutatni nektek, hogy milyen elemekből áll össze, mit tud a készülék, hogy néz ki vizuálisan, és hogy mivel számolhattok, hogyha megvásároltok egy ilyen eszközt. Nos, tehát doboz kibontása után két elem az, ami a kezünkbe kerül. Egyrészt egy konzol és maga a tablet, tehát ez egy 8-szolos sima androidos tablet készülék, amit rá kell szerelnünk egy ilyen műanyag kávára. Ez az, ami csatlakozik majd a fejegységünknek az előlapjához. És egy hagyományos, standard, normál 2D méretű fejegység, és a hátulján számos csatlakozási pontot láthatunk, gyakorlatilag a kis szintű kimenetek, tolatókamera bemenet, akkor van videó kimenetünk, kormánytávvezérlési lehetőségünk, illetve egy USB csatlakozás, az egy toldókábelt kapunk a csomagba, amit ki tudunk a kesztyűtartóba, vagy bárhova vezetni. Vagy olyan autónk van, amiben már van USB csatlakozási lehetőség, akkor azokhoz lehet ilyen USB adaptereket kapni, és akkor annak az ellen oldalát lehet ide becsatlakoztatni, és akkor gyári specifikussá tehetjük gyakorlatilag az autónkat. Ami az érdekesség ennek a készüléknek, hogy itt az előlapra rászerelésre kell, hogy kerüljön egy ilyen műanyag ajzat, tehát egy ilyen foglalatrész, amit gyakorlatilag két csavarral rögzítünk. Ehhez egyébként több ilyen talp tartozik, aminek a segítségével a mélységén, illetve hát nyilván a felfogatási pontoknak a változtatásával a magasságán tudunk állítani, hogy ezt a készüléket tökéletesen tudjuk integrálni az autónkba. Nyilván, miután a tablet az kívülről csatlakozik rá magára az előlapra, tehát így, ezáltal ugye adott a felfogatás, de mondom, lehet állítanunk ennek a magasságát, illetve a mélységét, hogy mennyire álljon előre. Nem nagy a szórás, de gyakorlatilag ezzel úgymond könnyen be tudjuk szereltetni az autónkba ezt a készüléket. A dobozban tartozékként ugye kapjuk ezeket a kiemelő lapokat, ugye a készülék elején már megtalálható egy, de itt vannak azok, amiket az előbb említettem, hogy milyen kiemelési lehetőségeink vannak. Kapunk még egy mikrofont, egy külső mikrofonos készülék, egy USB toldókábelt, kiszereléshez szükséges kis füleket, illetve egy vagon csavart, amivel a különböző autókba esetlegesen segítséget nyújthat a beszereléshez. Most tehát ez a készülék egy olyan eszköz, aminek talán jelen pillanatban a brand, márkás készülékek házatáján nincs párja. Gyakorlatilag kapunk egy kétdínes multimédiás fejegységet, amit az autóknak manapság jóformán a 80-90%-ába úgymond be tudunk építeni.
és arra kapunk egy olyan tabletkészüléket, egy nagyon-nagyon precíz és pontos és nagyon innovatív tartószerkezettel, amivel gyakorlatilag bármikor leszedhetjük, vihetjük magunkkal, ha mondjuk üzletemberek vagyunk, akkor a munkánk végzéséhez a mobilnetünk megosztásával a telefonunkról akár e-maileket tudunk küldeni, akár táblázatokat tudunk szerkeszteni, tehát egy teljesen mobil asszisztensként tudjuk ezt másodlagos funkcióival használni bárhol az autónkon kívül. Tehát ez egy ilyen úgymond mobilitást tesz a számunkra lehetővé, azon kívül, hogy az autónkba kapunk egy rádiókészüléket, kapunk egy navigációt, kapunk egy videó megjelenítő eszközt, és arról nem beszélve, ha leszereltük a tabletet, akkor maga a hátlap rész ugye ott marad az autóban, ezért úgymond nem fogják feltörni a kocsinkat. Tehát egy újabb szempont azért, hogyha egy nagyképernyős készülékünk van, és ez egy 8 szolos tablet, tehát alapvetően nem lehet azt mondani, hogy egy pici kijelző az, amit itt kapunk ezért a pénzért, hanem egy értelemszerűen egy normális méretű kijelzőt. Én azt gondolom, hogy ez már csak a felhasználásából kifolyólag egy nagyon-nagyon praktikus és nagyon-nagyon kitalált és összerakott eszköz. Visszarakjuk a készüléket a ajzatra, akkor gyakorlatilag a főképernyő alsó szegletébe találjuk azokat a piktogramokat, amivel a különböző funkcióba be tudunk lépni, például a rádióba. Látható, hogy megjelenik a rádiófelület. Ami talán érdekes lehet a többi rádióhoz képest, vagy a hagyományos rádiókhoz képest, hogy ezen a készüléken nem találunk a kezelőfelületen kereső gombokat. Itt a rádiófrekvenciát kell megértenünk itt a középső harmadba, és itt ennek hatására keresi a rádiókat, csak automatikus keresés van, tehát ez egy érdekesség lehet, de nem feltétlenül probléma, hiszen az alternatív frekvenciák beállításával alapvetően bármilyen rádióadó utána megy, tehát ezt a funkciót ez a készülék is értelemszerűen tudja. Hangzásbeállítások a szélső, tehát hogyha szemből nézzük, akkor a baloldali piktogram megnyomásával az előre beállított hangzásképeket tudjuk választani. Ha a jobb oldalit nézzük, akkor gyakorlatilag a beprogramozott adók között tudunk, most csak egyet programoztam be, tehát csak a Petőfi, de alapvetően ezeket tudja. Van még ugye Bluetooth funkciónk, ami lehet Bluetooth audio, lehet kihangosítás, tehát ugyanúgy megvan a kihangosítás, mint lehetőség a tárházunkban. És ami korábban ugye elhangzott, hogy gyakorlatilag tablet, tehát egy 8 szolos érintőképernyős tablet készülék, amivel gyakorlatilag a Play áruházból bármilyen alkalmazást le tudunk tölteni, például a mobilnetünk megosztásával akár a YouTube-ról tudunk videókat elindítani, megjeleníteni, a gyereknek mesét vetíteni rajta. Tehát alapvetően egy teljesen jól működő és egy nagyon-nagyon jó pofa dolog. És hát ugye gyerekről lévén szó, menet közben, ha a gyerek sivítana a hátsó ülésen, hogy apa, mesét akarok nézni, akkor csak lecsattintjuk, és odaadjuk neki hátra, hogy figyelj fiam vagy lányom, nézzed, tessék. Vagy ha játszani akar, akkor ugyanúgy, ugye tabletről lévén szó, megvannak azok a letölthető játék alkalmazások akár, amivel szintén el tudja magát foglalni, és ami nagyon fontos, hogy egy tök egyszerű gombbal lehet leoldani magát a kijelzőt a káváról. Ha levettük, akkor innen már nem lehet hangerőt szabályozni, mert egy tök egyszerű módszerrel gyakorlatilag két áthidaló műanyag gombocskának a hatására nyomkodja a rádión maradó fizikális hangerőszabályzó gombokat.
úgyhogy innen tudjuk állítani a hangerőt. A tabletről nem. A tableten, amit elindítunk, az szól az autó hangszóróin, tehát alapvetően abszolút integráltuk az autóba. Multikormányvezérlés csatlakoztatható rá, tehát hogy az autónkban van gyárilag kormánytávvezérlő, akkor azt a kormánytávvezérlőt rá tudjuk csatlakoztatni egy szükséges adapter segítségével erre a készülékre, és már mondhatni azt is, hogy gyári specifikussá tettük a utólagos Pioneer fejegységünket, ami én azt gondolom, hogy nem egy utolsó szempont. A rádiófelületen keresztül gyakorlatilag a jobb felső sarokba találjuk a beállítás menüpontot, ahol is tudjuk állítani a különböző a rádió, tehát a kétdínes fejegységünknek a paramétereit. Itt tudjuk ugye párosítani a telefonunkat a Bluetooth menübe, a kijelzőnek a színét állítani, RGB, tehát alapvetően az a háttér szín, amit itt kiválasztunk, az jelenik meg. A fényerőket, hogy milyen legyen a háttere a rádió megjelenítésnek. Itt nem RGB színeink vannak, hanem előre beállított színverziók. Mondjuk hagyjuk egy ilyen amberen, állítsuk egy régebbi Opeles verzióra. Magát a tolatókamerát tudjuk rákapcsolni. Érdekes, hogy a Pioneernak van egy saját tolató radar verziója, ami erre a készülékre szintén ráköthető, és hogyha rá van csatlakoztatva, akkor ez a gyári Pioneeros tolató radar itt ugyanúgy állítható. Ennek a tolató radarnak a pontos típusát a videó alatti leírásba meg fogjátok találni. Itt tudjátok állítani az audio beállításokat, tehát rengetegféle equalizertől kezdve különböző Super Todorowsky Sound funkció is van benne, Easy Sound Fit, Dynamic Bass, Loudness és a többi. Rádióparamétereket szintén lehet állítani, úgyhogy magát a készüléket itt lehet, a tabletet értelemszerűen külön, itt a készüléket ennek a beállítás menüpontnak a segítségével tudjuk állítani, és ami nagyon fontos, hogy ennek, tehát a fejegységnek a beállításaiba nincs magyar nyelvű menü, ezt csak angol, német és egyéb más európai nyelveken érhetjük el. A tablet maga viszont, tehát ez a felület, ez teljesen magyar, tehát az Android verziónak köszönhetően a tablet része az teljesen magyar nyelvű, tehát hogyha itt szeretnénk valamit állítani, akkor gyakorlatilag úgy, mint egy hagyományos tablet esetében meg is nézhetjük, SDA 8 tab táblagépnek hívják, és azt mondja, hogy Android verziója 9-es, és a többi, és a többi. Tehát alapvetően egy teljesen hagyományos tabletként funkcionál ez a része magának az eszköznek. A rádió felület az pedig ilyen. Úgyhogy mindenképpen egy nagyon érdekes, nagyon jó pofa dolog. Ugye az elején már mutattam, hogy 3 pár RCA kimenet van rajta. Egy kamera bemenet, tehát tolatókamera képet is meg tud jeleníteni, van rajta videó kimenet, tehát hogyha külső monitorra szeretnénk még kiküldeni az ezen lévő tartalmat, akkor erre is megvan a lehetőségünk, hiszen a kimenet rendelkezésre áll. Tartozik még hozzá egy USB csatlakozási lehetőség, amivel gyakorlatilag már is egy külső forrásról tudunk videót, vagy akár zenét, vagy bármi mást lejátszani. Úgyhogy egy teljesen egyszerűnek mondható tablet készüléket kapunk 200 000 forintos árszegmensben. Egy teljesen jól használható és kompatibilitás szempontjából nem függ attól a készüléknek a használhatósága, hogy most iOS rendszerű iPhone-unk van, vagy Android rendszerű androidos telefonunk van, tehát ugye sok esetben már szó volt korábbi videókban arról, hogy az Android Auto vagy a CarPlay bizonyos készülékeknél működik, vagy nem működik. Más dologra nincs szükség, mint hogy a telefonunknak a Wi-Fi-ét meg kell osztanunk a
Pioneer készülékkel, és a mobilnetünkön keresztül gyakorlatilag egy másik vagy egy második eszköz simán teszi a dolgát, mindenféle tartalmat úgymond a neten keresztül meg tud jeleníteni. Ugye, amit említettem korábban, hogy akár a e-mailezésünket tudjuk róla bonyolítani, vagy videókat nézünk, vagy akár szöveget szerkesztünk, ugye a szükséges alkalmazással, vagy Excel táblázatokat tudunk kezelni. Minden olyan dolgot tud ez a készülék is, mint egy hagyományos tablet, annyi, hogy ez a társunk lehet, akár a mindennapokban, hogyha az autóval járunk, és ugye használjuk a navigációt, például a Wazét, vagy akár a Google Maps-et, vagy akár teljesen mindegy, hogy milyen más navigációs platformot, amit ugye az Androidról, a Play iOS-ból le tudunk tölteni, az ezen a készüléken például fut. Azt gondolom, hogy ez a készülék teljesen jó választás lehet mindazok számára, akik nem szeretnének kompromisszumot kötni. Rengeteg megkeresés volt az utóbbi időszakban, hogy ajánljak már egy olyan készüléket, ami igenis Android rendszerű, és Androidot akarok az autómba, és most azonnal is, hogy nagyon azt szeretném. Hát itt van. Ez egy tablet, Android adott, gyakorlatilag itt nincs tényleg másra szükség, mint a telefonunkat összekötni ezzel az eszközzel, vezeték nélkül természetesen, és nincsenek kompatibilitási problémák, hogy nem megy a CarPlay, nem megy az Android autó, nem tudom tükrözni a telefonomat, nem kell. Itt teljesen autonóm, működik bármiféle alkalmazás, tehát alapvetően mondom, mint egy hagyományos tablet esetében tökéletesen tudunk rajta mindent kezelni. Nyilván, ha telefonunkon vannak olyan dolgok, akkor erre a készülékre is fel kell tennünk. Úgyhogy alapvetően ez egy teljesen jól használható, működtethető készülék. Magán a tableten egy micro USB töltőcsatlakozás van, tehát hogyha nem az autóban tartjuk, hanem mondjuk felvisszük magunkkal, mert féltjük és nem akarjuk, hogy feltörjék miatt az autónkat, akkor otthon is tudjuk a lakásunkban. Egyébként a tablethez adnak egy micro USB töltőkábelt, tehát alapvetően az egy adott töltés, csak egy fali adapter kell hozzá. SD kártya foglalat van benne, tehát bővíthető a memória, a fülhallgató kimenet, hogyha valaki azt szeretné, itt a hangerőszabályzás a tableten, de ez csak és kizárólag a tableten futó alkalmazásoknak a hangját állítja. Hogyha a készülékben lévő rádiónak a hangerejét szeretnénk szabályozni, akkor csak erről a két dedikált gombról tudjuk ezt megtenni. Úgyhogy még egyszer mondom, mindenkinek, aki nem szeretne kompromisszumot kötni, és viszont szeretné, hogyha egy androidos készülék működne az autójában, arról nem beszélve, hogy ezt mind 3 év garanciával megspékelve, egy márkás készülék formájába, itt a lehetőség, itt van az, amit keresett. Ha tetszett a videónk, akkor kérlek benneteket, iratkozzatok fel YouTube csatornánkra, megtaláltok az Instagramon is, lájkoljátok Facebook oldalunkat, és erről a készüléktől további technikai specifikációkat megtaláltuk a www.autosnavi.hu weboldalunkon. Úgyhogy én nagyon szépen köszönöm már a figyelmeteket, további szép napot kívánok! Sziasztok!